Na ilyen az, amikor egy motoron nagyon laza a lánc, úgyhogy itt az ideje, hogy beállítsuk a láncfeszességet, lehet, hogy ezen a motoron még sosem volt. Ez ugyan a feleségem Husqvarna Svartpilen 401-je, de a motorok jelentős többségén nagyon hasonlóan kell, mondjuk például a Ducati Multistradám kivétel, mert azon egészen másképp, de maradjunk annyiban, hogy a motorok nagy többségén nagyon hasonlóan kell láncfeszességet állítani, úgyhogy bármilyen motorod van, valószínűleg ebben a videóban hasznos információkat fogsz találni, úgyhogy tarts velem! Először egy pár mondat arról, hogy miért fontos a megfelelő láncfeszesség. Hát azért, mert hogyha túl laza a lánc, akkor extrém esetben akár át is ugorhat a fogaskeréknek a fogain, vagy leugorhat a fogaskerékről, és hogyha ez menet közben megtörténik, és itt beakad valamibe, akkor iszonyatos nagy galibákat tud okozni. Hogyha viszont túl feszes a lánc, akkor elképzelhető, hogy a lengőkart akadályozza a szabad mozgásban, mert a túlfeszessége miatt egyszerűen megakadályozza, hogy a lengőkar a teljes mozgástartományban mozogjon, hát ez is igencsak káros. Egyrészt nem működik jól a motornak a rugózása, másrészt meg a fogaskerekekre, meg mindenfélére nem igazán jó hatással van. Lényeg az, hogy a gyárilag megadott érték tartományon belül kell legyen a láncnak a feszessége. És itt az, hogy a gyárilag megadott tartományon belül, ez egy nagyon fontos része ennek az egyenletnek, ugyanis a Crest tanfolyamon is van egy kérdés, amiben ezt taglalják, és ott, ha jól emlékszem, valami ilyesmi van, hogy a lánc mozgás tartományának, tehát lelóg valameddig, és akkor ameddig fel tudod emelni, ennek a mozgás tartománynak 16 és 25 mm között kell lennie, ha jól emlékszem. Na most ez úgy hülyeség, ahogy van, ugyanis ez egyszerűen motortípusonként változó. Nekem például egy korábbi motorom, az Aprilia Pegaso 650-nek, ott a gyári érték az 35 és 45 mm között volt megadva, tehát semmi köze nem volt ahhoz, annál majdnem kétszer annyi volt, mint amit a Crest tanfolyamon bemagoltatnak veled. Tehát azt nyugodtan el lehet felejteni. A motornak a használati útmutatóját kell megnézni, meg sok esetben akár ide a lengőkarra valahol a lánc közelébe egy matricán rajta is szokott lenni ez az adat. Na és hogy kell vizsgálni? Hát sok esetben az van megadva, hogy innen az alsó holdponttól, ahol lóg a lánc, attól meg kell mérni, hogy mennyit tudsz rajta fölfelé emelni, és ennek a kettő közötti, a maximálisan felnyomott és a lógó állapot közötti tartománynak kell abba a gyárilag megadott tartományba esnie. Ennek a motornak viszont nem egészen így van, hanem ennek azt mondja a gyári leírás, hogy itt a láncnak a lengőkar aljához képest, hogyha itt teljesen felnyomod, akkor 5-7 mm távolságba kell lennie. Abból látszik, hogy ez a lánc túl laza, hogy teljesen a lengőkar aljáig fel tudom nyomni, meg még feljebb is tudnám, ha a lengőkarnak nem ütközne meg. Tehát látszik, hogy ez túl laza. Hogyan lehet a lánc feszességén állítani? Úgy, hogy a hátsó keréken hátrébb kell állítani, hogyha a hátsó kerék hátrébb kerül, akkor nyilván a lánc feszesebb lesz. Azt pedig, hogy a hátsó kereket hogyan kell hátrébb állítani, az nagyon hasonló a motorok többségén, mindjárt mutatom. Ennél a motornál itt jobb oldalon van egy agya a tengelyen, ezt kell először meglazítani, hogy a kerék a lengőkarban előre-hátra tudjon majd mozogni. Ez elvileg a gyári útmutató szerint 90 Nm-rel van meghúzva, úgyhogy remélem, hogy ezzel a 22-es villáskulccsal le fogom tudni lazítani. Aha, elforog a helyén, úgyhogy a túloldalon egy másik kulccsal ellen kell neki tartani. Na, a túloldalra egy 17-es kulcs megy. És így le lehet lazítani. Ezt az anyát nem kell leszedni, csak meglazítani annyira, hogy a kerék tudjon előre-hátra mozogni majd. Most jön az a része a dolognak, hogy a kereket hátrébb kell vinnünk. Hát hogyan? Úgy erre megvan a gyári mechanizmus. Itt van egy ellenanya,
amit fel kell lazítani, és utána ennek a csavarnak, ez egy 14-es kulccsal lehetett az ellenanyát meglazítani, ez pedig egy 10-es kulccsal tekerhető csavar. Ennek a tekerésével ez a tengelyt tartalmazó alumínium elem, ez így elkezd hátrafelé menni, mutatom közelről. És ezt addig kell ennek a csavarnak a feszítésével hátrafelé küldeni, amíg a megfelelő láncfeszességet el nem érjük. Ami ugye, ahogy az előbb mondtam, úgy ellenőrizhető, hogy itt a láncot középen, valahol mutatja is, hogy hol, megemelve, annak 5-7 mm-re kell lenni, most már túl szoros lett. Ahhoz, hogy biztos legyünk benne, hogy a lánc összességében megfelelően feszes, egy kicsit előre-hátra érdemes megtologatni a motort, hogy a lánc eligazodjon a lánckerekeken, egy más pozícióba kerüljön, és akkor ismét ellenőrizni kell, és ha szükséges, akkor még utána állítani. Dresses so fancy, like a socialite in school. Face like an angel, she'll fly away like 1-2. But the way she dances keeps you so confused. És most, hogy az egyik oldalon megcsináltuk, most természetesen a másik oldalon ugyanígy meg kell csinálnunk, hiszen ott ugyanígy a tengely rögzítés ugyanilyen ott, és ugye ahhoz, hogy a kerék tengely az a menetirányra merőlegesen álljon, ahhoz ugye mindkét oldalon ugyanolyan távolságra kell állítani a lengőkaron a tengelyt. Tehát itt ilyen osztások vannak, és itt a lengőkaron is vannak ilyen kis jelek, vagy ezt megfigyeled, hogy ez hol van a lengőkarhoz képest ez az alumínium alkatrész, vagy azt is lehet, hogy ezt a csavarhozt megméred, és akkor pontosan ugyanolyan hosszúra kell beállítani a másik oldalon is. Ezek után, hogy ugye ugyanakkor erre beállítottad, természetesen az ellenanyát ilyenkor vissza kell tekerni, hogy a távolságot pontosan meg tud mérni. Amikor ugyanakkor erre beállítottad, akkor tulajdonképpen ezt az ellenanyát ehhez az állító csavarhoz képest fixre kell húzni, és ilyenkor az ellenanyát úgy kell meghúzni, hogy a távolság már ne változzon, hogy magát ezt az állító csavart egy kulccsal megfogod, és magát csak az ellenanyát fordítod el egy másik kulccsal, és akkor így ez megfeszül, és akkor a másikat is. Na és most jön, ami még nem volt, a nyomatékkulcs. Igazából néhány évvel ezelőttig én sem gondoltam, hogy nyomatékkulcsnak helye van egy barkács műhelyben, pedig de például ebben az esetben is nagyon fontos, hogy legyen itthon, ugyanis a gyári előírás szerint ezt a tengelyanyát, ezt 90 Nm nyomatékkal kell meghúzni, úgyhogy kell, hogy legyen otthon egy olyan nyomatékkulcsod, ami ezt tudja. Ez egyébként a Lidl-ből származik, valami, nem is tudom, nem emlékszem, 6-8 ezer forintba került, és hát pont az ilyen célokra megfelelő, meg a túloldalra ellentartás gyanánt egy 17-es kulcsot. Rá kell tenni. Na és most kattant el
Ez azt jelenti, hogy a 90 Nm-t elérte. A nyomaték kulcsot mindig érdemes visszalazítani, úgy a pontosságát jobban megőrzi, nem érdemes megfeszített állapotban tartani, hanem használat után mindig nullára érdemes visszatekerni. És a legvégén érdemes újra ellenőrizni a feszességet, mert azért a tengely fixre húzása során még esetleg elmászhatnak a dolgok, hogyha esetleg valami nem stimmel, akkor utána lehet még állítani, és hogyha viszont minden oké, akkor a láncfeszesség állítás kész. Nem szabad megfeledkezni, hogy a lánc mindig tiszta és megfelelő kenőanyaggal ellátott legyen. Egyébként a lánc kenéséről van már egy régebbi videóm, itt meg tudod nézni, ide kattintva vagy keres rá a videóim között. És amúgy meg remélem, hogy ez a videó is hasznos volt a számotokra, szokás szerint. Kérek egy lájkot, hogyha igen, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok! The bottom of